Egy lapos van. Hogy bújik, figyeld! Na, nem húztad be, Jana? Miért? Az Éva pont elbújik. Handolj! De a virágoktól. Meg volna örökítve. Még nincs. Beírom azt a faszapó 100-at. Jól áll. Töltött a izomat? Nem egyszerek, egyet megfussunk. De ez már hadd rakja ő. Sose téveszti el. Az. Mi lesz már? Hagyja az, hadd pakoljon. Hát de ez az, hogy az embert is sürget. Így van, sürgetik, mert mindig halmozó az meg. De dehogy is, nyugodjál, mert egy lapod van. Egy lapod van, máskor nem ki van, dobjatok már. Hát de megcsinálja. Dob már, sehova nem kell, na. Jotthonnak berakta Joker. Ja. Én raktam. De tényleg Jotthon meg le se pakolt, sorry. Már mondta, hogy beírja a 100-at, úgyhogy. Miért? Nem hoztad be? Majd én? Semmi volt. Jó. Még szedtél mi le. Mondja meg a homály! Ha? Nem áll. Menj már bejebb egy kicsit Atti. Már megint kint vagyok a Ezen legszélén. fekszenek. Paklizzad be a kártyát. Aj, kamerázik! Hogy ráfogják. Nem, hogy ráfogják, hogy csalunk. Paklizzad. Tőled tanultam. Várj, már szétesik a kezembe a labból. Együtt gyúrtok. Pedig semmit sem csinálunk. Nézd meg, Zsolit dobott. Vedd a kamerával. De hát neked is jó. Bizonyíték! Nincsen. Nincs bizonyíték. Vedd ki az oknit. Hú, az alsó agyába dugja, miről beszélsz? Nincs vezető, jó. Ne engem kamerázzál ott. Rád sem ment a kamera. Téged kamerás olyan, mintha mindannyian ott vagyunk, nem? Hát szülje. Ó, te csúnya boszorkány. Tűzre való. Úgy hív a Zsolt, hogy Csernobili. Úgy van. Csernobili menekült. Emelj már, ne kamerázgass. Fölgyújtottam a izet. Sumát. Nincsen a gazdat, akkor jöttem. Látod, mit nem emeltél fel? Mit nem emeltem? Kisgyerek Sáronna? A Sovival. Ugye mutatja az Éva. Majd megint elosztották. Mit csinálok? Hát mondom, csinálok mondom, kis tűzött boszorkányégetéshez, gyűjtök. Visszahúz meg a Zsovinának az anyja. Ja, az Erika. Csak a kezét figyeljétek, mert csal. Mondja ezt a főcsaló. Hoppá, Bocsi. hoppá, hoppá, hoppá. Megcsókolgasd azt a Zsolit. Nekem van, neked nincs. Hát én a nadrágomba hordom azért. Mit a Gyolidat? Igen. Az a Jolly Joker. Számold meg a lapodat? Ott is van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13. Négy kör van. Szóval Ati, neked is van jó? 1, 2, 3, Sajnálom a lapjaimat is. Nem, már mindig ezt mondtad, hogy tudod, azt nem. Hát azért.